It's
Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Isten, a mi oltalmunk és erősségünk, igen bizonyos segítség a nyomorúságban. Azért nem félünk, ha megindul is a föld, és hegyek omlanak a tenger mélyébe. Ha háborognak és tajtékoznak is vizei, és tombolásától megrendülnek a hegyek. Jöjjetek, lássátok az Úr tetteit, aki bámulatos dolgokat művel a földön. A seregek Ura velünk van, Jákob Istene, a mi várunk. Dicsőség az Atyának, és a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön örökké. Ámen. Isten, a mi oltalmunk és erősségünk, igen bizonyos segítség a nyomorúságban. Hajtsuk meg fejünket, imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, Tied minden hatalom mennyen és földön. Tekints gyengeségeivel küzdő egyházadra, és ruházd fel erőddel. Teljesítsd ígéretedet, és küldd el szent lelkedet, hogy hű tanúid lehessünk, szavunkkal és életünkkel egyaránt. Éreztesd velünk jelenléted éltető erejét, és töltsd be te nagy szereteteddel, hogy úgy tudjunk szeretni egymást, ahogyan te szeretsz minket. Téríts minket minden nap a te utadra, és állj mellénk, ha ingadozunk, vagy a kísértés gyötör. Végső óránkon pedig segíts mennyei országodba az Úr Jézus Krisztus által, aki veled és a Szentlélekkel él és uralkodik örökkön örökké. Amen. Hallgassuk meg Isten igéjét, úgy, amint írva található a Zsoltárok könyve 90. fejezetében. Mózesnek, Isten emberének imádsága. Uram, te voltál hajlékunk nemzedékről nemzedékre. Mielőtt hegyek születtek, mielőtt a föld és a világ létrejött, öröktől fogva mindörökké vagy te, ó Isten. A halandót visszatéríted a porba, és ezt mondod: térjetek vissza, emberek, mert 1000 esztendő előtted annyi, mint a tegnapi nap, amely elmúlt, mint egy őrváltásnyi idő éjjel. Elragadod őket, olyanok lesznek, mint reggelre az álom, mint a növekvő fű. Reggel virágzik és növekszik, estére megfonnyad és elszárad. Bizony, elmúlunk haragod miatt, indulatod miatt megsemmisülünk. Ha magad elé állítod bűneinket, titkolt vétkeinket orcád világossága elé. Elmúlik minden napunk haragod miatt, úgy elmúlnak esztendeink, mint egy sóhajtás. Életünk ideje 70 esztendő, vagy ha több, 80 esztendő, és nagyobb részük hiába való fáradtság, olyan gyorsan eltűnik, mintha repülnénk. Ki tudja, milyen erős haragod, és milyen félelmetes felháborodásod. Taníts úgy számlálni napjainkat, hogy bölcs szívhez jussunk. Fordulj hozzánk, Uram, meddig késel, könyörülj szolgáidon. Árazd ránk kegyelmedet reggelenként, hogy vígadjunk és örüljünk egész életünkben. Örvendeztess meg bennünket annyi napon át, ahányon át megaláztál, annyi éven át, ahányban rossz sorsunk volt. Legyenek láthatóvá tetteid szolgáidon, és méltóságod fiaikon. Legyen velünk, Istenünknek, az Úrnak jó indulata, kezeink munkáját tedd maradandóvá, kezeink munkáját tedd maradandóvá. Amen. Isten igéjére válaszol, hitünket valljuk meg. Ezen a mai alkalommal először úgy, ahogyan gyülekezetünk legkisebbjei szokták az ő Isten tiszteletükön, a hitvallás egyszerű szavaival, énekekkel, a hit világosságát jelképező mécsesek
körbe hordásával. Így valljuk meg először az ő szavaikkal, abba kapcsolódva, az ő énekükkel, ahhoz kapcsolódva a mi hitünket. Hiszek az élő Istenben, Uramban és Teremtőnkben. Ezt hirdesse gyertyalángja, ezt hirdesse hitemlángja. Uramban és megváltómban, ez hirdesse gyertyalángja, ez hirdesse hitemlángja. Szentlélek Istenben, hitet ő ébreszt szívemben. Ezt hirdesse gyertyalángja, ezt hirdesse hitemlángja. Mécsesek elindulása és érkezése Isten tiszteletünkön mindig jelképezi, meglepetésként váratlanul ér bennünket a hit, az Isten kegyelme, ahogy senki nem számíthat rá, hogy éppen kinél fog megállni először a kis mécses. Most arra kérem azokat, akik megkapták a hit világosságát jelképező mécsest, hogy induljanak el a következő verszak alatt, és valakihez vigyék oda tetszőlegesen máshoz a templomba ezt a kis világosságot. Ami alatt ismét útra kelnek a templomban ezek a kis mécsesek, és hogy kifejezzük azt, hogy ennek a hitnek, az Isten kegyelmének, szeretetének egyetlen forrása van, ennek a forrásnak a jelképéhez, a kereszthez, Jézushoz minden alkalommal visszatérnek ezek a kis fények, induljanak tovább ezek a kis világosságok, hogy mindig megtalálhassuk a kereszt lábánál, Jézusnál. Most pedig jöjjetek, valljuk meg a mi hitünket az apostoli hitvallás közös elmondásával. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyával, mennynek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, ami Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható
bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Istentől, ami Atyánktól és ami Urunktól, Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassa meg a ünneplő gyülekezet a mai Békés megyei protestáns jubileumi találkozó igei mottóját, amely ott olvasható a program füzet borítóján is, János evangéliumának 17. fejezetéből, a
15. verset, amely a következőképpen hangzik. Őrizd meg őket. Amen. Krisztusban szeretett drága testvéreim, nagyon hálás vagyok ezért a tömör mottóért. Mindössze 12 betű, 3 rövid szó. Most, amikor, bocsánat a képét, szinte már fuldoklunk a reformációi megemlékezések özönében, amikor mindenhonnan áradnak a reformációval kapcsolatos gondolatok, akkor nagyon nagy szükségünk van egy ilyen egyszerű, tömör, alapozó, tisztázó mondatra. Hisz a reformáció lényegét tekintve nem más, mint visszatérés az alapokhoz, a kiinduláshoz, talán mai modern hasonlattal élve olyan, mint amikor egy számítógép lefagy, és azt újra kell indítani. Meg kell nyomni azt a reset gombot, és akkor minden elindul alulról, és föl kell építeni az egész számítógépnek a működő rendszerét, ahhoz, hogy aztán az tovább tudjon dolgozni. Így kellett 500 évvel ezelőtt Luthernek resettelni az akkori egyház lefagyott, megbénult rendszerét, amely látszólag működött, de hogy maradjak ennél a számítógépes képnél, tele volt olyan vírusokkal, amelyek a pusztulásához vezettek volna. És úgy gondolom, hogy nekünk is szükségünk van 500 évvel később újra meg újra erre a nagyon egyszerű újraindulásra, tisztázódásra. 5 egyszerű, majdnem, hogy primitív kérdést fogok föltenni. Remélem könnyű lesz megjegyezni és tovább vinni a kapott válaszokat is. Ki az, akitől ezt a mondatot kaptuk mára, őrizd meg őket? Kinek mondja ezt a kérést, hisz ez egy fohász, az, aki megszólal? Harmadik kérdés, ki kért, imádkozik? A negyedik kérdés már az imádság tartalmára vonatkozik. Kitől akarja megőrizni azokat, akikért könyörög? És végül az 5., nem kevésbé fontos kérdés, mire akarja őket megőrizni? Fölszabadítani, elküldeni. És akkor rögtön az első kérdésnél, a reformáció szíve közepénél vagyunk. Hisz ez a 3 szó, gondolom mindenki tudja ebben a templomban, Jézus Krisztus főpapi imádságának egy csodálatos részlete. Igen, a reformáció Krisztus ünnep. Nem Luther ünnep, nem Calvin ünnep, nem a reformáció, az egyháztörténelemi események egyikének az ünnepe, Krisztus ünnep. Reformáció ott és akkor van, amikor Krisztus megszólal. És most azért van ünnep, mert az ő igéje szólal meg ezen a szószéken is. És valójában ebben a tömör imádságban benne van a reformáció titka, de az egész egyház létének is a titka. Azért ünnepelhetjük az 500. évfordulót. És azért ünnepelhetjük a kereszténység több mint 2000 éves létét ebben a világban, mert a kereszténység ura imádkozik az ő népéért, az övéért. Egy Krisztus imádság tartja meg az egyházat 2000 éve és 500 éve is, tart meg minket ma is. Az ő szava hordoz minket és tart életben. Mondhatnám úgy is, nem más a reformáció, mint egyfajta válasz Krisztus imádságára, egy ima meghallgatás. És aki imádkozik, az nem más, mint a mi igazi főpapunk, Jézus Krisztus, aki úgy jár közbe értünk, hogy
nem állatokat gyilkol le és áldoz föl kiengesztelésül, hanem önmagát adja oda a keresztre. Igen, az ő közben járó imádságát azt teszi hitelessé. Hogyha tovább lapozunk az evangéliumban, egy oldallal később már azt olvassuk, hogy indul a keresztre, és meghal a kereszten, és majd győztessen lép ki sziklasírjából. Az ő keresztje és föltámadása hitelesíti az ő főpapi szolgálatát. De tegyük fel a következő nagyon egyszerű kérdést, de talán mégsem árt újra tisztázni. Kihez imádkozik a mi főpapunk? Ahhoz az Istenhez, akiről éppen a reformáció mutatta meg újra, és éppen Luther Márton és a többi reformátor fedezte föl újra, hogy nem retteget, zsarnok, ítélő, bíró, kiszámíthatatlan, szeszélyes úr, akit különböző praktikákkal kell kiengesztelni, hanem szerető mennyei atyánk, éppen Jézus Krisztus által, aki úgy tanított minket imádkozni is, hogy bátran, bizalommal mi atyánknak szólíthatjuk őt. És így leszünk testvérek, az ő teste és vére által Isten gyermekei és egymásnak testvérek. Olyan szép, hogy János evangéliumában, ahol ez a főpap imádság is megszólal, többször előkerül az atyai ház. Rögtön az elején nagyon érdekes, hogy János azzal kezdi szinte Jézus nyilvános működését, hogy megtisztítja az atyai házat, hogy az imádság házává teszi, és ez valójában minden reformációnak az alapja, modellje, etalonja és forrása. Ahogy Jézus az imádság házává tette a templomot, helyreállította Isten és ember között a kapcsolatot, a kommunikációt. Úgy van lehetőségünk nekünk is itt és most ezen a délelőttön átélni az atyai ház melegét, azt, hogy itt együtt vagyunk. Különböző gyülekezetekből érkezettek, különböző felekezetekből érkezettek, de együtt vagyunk testvérként az atyai házban, amelyet Krisztus tisztított meg először, és a reformátorok csak ezt a állandóan szükséges tisztítási folyamatot végezték. Sokan vannak telék háziasszonyok, akik nagyon jól tudják, hogy nem lehet évente egyszer takarítani. Egy rendes házban bizony sokszor nap mint nap, de legalábbis hetente egyszer, kétszer, többször ki kell takarítani, és nincs ez másként az életünkkel, és nincs ez másként az egyház életével. Rendszeresen szükségünk van arra, hogy az atyai házban, ami Urunk rendet rakjon, ami szívünkben és ami életünkben is elvégezze az ő áldott, tisztító, megtisztító munkáját. És az is nagyszerű, hogyha most visszalapozunk egyet János evangéliumában, és a 16. fejezetre esik a tekintetünk, ott azt látjuk, hogy Jézus megint csak az atyai házról beszél, de egy egészen más összefüggésben, amikor búcsúzik tanítványoktól, azt mondja, hogy ne nyugtalankodjék a ti szívetek. Higgyetek Istenben, higgyetek én bennem, az én atyám házában. Sok hajlék van számotokra is, és én elmegyek helyet készíteni nektek. Igen, így is előkerül az atyai ház János evangéliumában. Akihez tehát a mi Urunk imádkozik, és akihez mi is imádkozhatunk, annak itt a földön is van egy drága hajléka otthon, ahol most is találkozhatunk, de ez csak előképe annak a mennyei otthonnak, ahol majd örök békességben és boldogságban lehetünk együtt. Lépjünk tovább. A harmadik kérdés arra vonatkozik, hogy vajon mitől, kitől is szeretne megőrizni minket a mi Urunk. Őrizd meg őket a gonosztól, hangzik ennek az imádságnak következő súlyos, sötét szava. A gonosz, rengeteg szóval szoktuk őt illetni. Most hadd használjam a reformáció jubileum apropóján azt a kifejezést, amit talán ritkán használunk vele kapcsolatban. Ha vannak reformátorok,
a világban, akik próbálják helyreállítani azt, amit helyre kell állítani, akkor ennek nyilvánvalóan az az oka, hogy van valaki, aki deformál, aki a deformátor, akinek az a lényege, hogy mindent szeretne kiforgatni abból, amire az való. Mindent szeretne felforgatni, összedobálni, ez az egyik görög neve, a diabolosz, a mindent fölforgató, összeforgató, az ördög, a kísértő, a gonosz, ki mindent megtesz, hogy elválassza az embert Istentől, az élet forrásától, és szembeállítsa az egyik embert a másikkal. Elég a Biblia első néhány lapját újra meg újra átolvasni, hogy lássuk ez, hogy kerül szembe. Az első emberpár Istennel, aztán egymással, aztán a gyermekei már egymásnak gyilkosaivá lesznek. Igen, a deformátortól akar megőrizni a mi Urunk. És nem egyszerűen ő imádkozik ezért, hanem talán még nem tűnt föl, de ha eddig nem, akkor ma tűnjön föl nekünk, hogy amikor majd imádkozzuk a tőle tanult drága könyörgést, akkor a végén, milyen érdekes, csupán 7 kérdésben summázza a mi Urunk a lényeget, de abból 2, az utolsó 2, a kísértésről és a gonoszról szól. Ne vigy minket a kísértésbe, és szabadíts meg a gonosztól, a deformátortól, aki újra meg újra tönkre akarja tenni azt, ami Isten ajándéka lehetne. A vele való kommunikáció, kapcsolat és a közösség vele és egymással. És tőle, a deformátortól csak az erősebb, a legerősebb tud megszabadítani minket, és érdemes bele tekinteni, ha még kezünk ügyében van az énekeskönyv, a 254-es éneket énekeltük, félek, hogy sokszor már csak rutinból énekeljük, ez hozzá tartozik az ünnepi közérzethez, hogy ezzel kezdjük nagy ünnepeinket, de olyan jó lenne, ha tartalmát újra meg újra végig tudnánk imádkozni, egy hatalmas küzdelem bontakozik ki ebben a csodálatos lutheri himnuszban. A föld, a világ kegyetlen ura és a hős vezér, Jézus Krisztus között, aki küzd értünk. És ezért reménykedhetünk abban, hogy egy győztes csapatban küzdünk mi is. Nap mint nap kísértéseinkkel, a deformátorral, aki minket is szeretne újra meg újra eltávolítani Isten és a másik ember közeléből. És végül a legfontosabb, hogy nem csak arról szól a főpap imádság, hogy valamitől meg kell, hogy őrizzen minket, ami szerető mennyei atyánk, hanem arról is világosan beszél Jézus, hogy valamire vagyunk mi fölszabadítva. Értünk, imádkozik, ugye ezt a kérdést se kerüljük meg, bár ez végig minden válasznál világos volt ez az imádság, értünk, szól a tanítványokért, sőt, Jézus külön hangsúlyozza azt, hogy nem csak értük könyörgök, hanem azokért, akik majd utána, majd a következő nemzedékek sorában fognak hinni bennem. Kevés olyan imádság van, ahol ennyire világos lenne, hogy Jézus micsoda perspektívát, távlatot vetít az övé elé, hogy lesz folytatása az ő ügyének. Bár most úgy tűnik, a kereszt felé megy, és mindennek vége, de van tovább. És ez az imádság átnyúlik évszázadokon, évezredeken, és értünk is szól, kik az ő nevében vagyunk együtt, és az ő nevében szeretnénk hinni. Igen, értünk is könyörög. És azt szeretné, hogy felszabaduljunk arra az egységre, amely nyomán a világ el tudja hinni majd, hogy Jézus Krisztus az Atya küldötte, hogy ő az igazi szabadító, hogy nem kell másra várni, hogy nem kell másban bízni. Az egész főpap imádságnak az íve, az valójában egy fantasztikus missziói perspektívát nyit meg, azért könyörög a tanítványai egységéért. Egyek legyenek, hogy a világ elhiggye.
Ez nem egy öncélú egység. Nem azért kell együtt lennünk, mert akkor erősebbek vagyunk, meg akkor egymást melengedjük. Ez mind nagyon szép. Meg nem azért kell együtt lenni, mert egységben az erő, és akkor majd félnek tőlünk, hanem azért, hogy hiteles legyen az, amikor mi Jézus Krisztusra mutatunk, hogy ő a mi életünk Ura és megváltója. Igen, Krisztus ünnepen vagyunk együtt. Azért jöttünk össze evangélikusok, reformátusok, szerte ebből a békési régióból, hogy átéljük ezt a csodát, ami Urunk imádkozik értünk, ami Urunk hordoz minket nem csak 500 éve, 2000 éve, és mindent megtesz, hogy megőrizzen a gonosztól, és hogy fölvértezzen a naponkénti küzdelemre, hogy hűségesen, hitelesen tudjunk róla tanúskodni, hogy újra valóban sóvá legyünk, akik ízt, zamatot visznek ebbe a világba. Kovásszá legyünk, akik átjárják szeretetükkel, bizonságtételükkel ezt az egész világot. Ami Urunk szüntelenül imádkozik értünk. Ez tart életbe, ez nyit távlatot az örök életre, és erre válaszolhatunk most mi is. Imádságban hajtsuk meg fejünket. Urunk, köszönjük, hogy Te, amikor a keresztre készültél, akkor nem önmagadért imádkoztál, hanem akkor is ránk gondoltál. Akkori tanítványaidra és az utánuk jövőkre, ránk is. Így köszönjük, hogy most is érezhetjük. A Te főpapi, főpásztori tekinteted most is rajtunk van. A Te imádságod éltet, hordoz, megőriz minket, és fölszabadít arra, hogy mi is mások életébe elvigyük a tőled kapott fényt, világosságot, az igazság fényét és a szeretet melegét. Köszönjük, Urunk, hogy veled együtt imádkozhattunk ezen az ünnepen. Amen. Istennek békessége, amely minden értelmet meghalad, őrizze meg a mi szívünket és gondolatainkat az Úr Jézus Krisztusban. Amen. példáját követve soha ne tagadjuk meg a felismert igazságot.
hanem erejével minden nap érted, általad és neked éljünk, míg el nem érjük hitünk célját, lelkünk üdvösségét, amelyet megígértél, Jézus Krisztus, ami Urunk által, kinek rendelése szerint együtt és egymásért így imádkozunk. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Végezetül fogadjátok az Úr áldását. Istennek népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr ragyogtassa rád az ő arcát, az ő Krisztusát, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az ő arcát, az ő Krisztusát te feléd, és adjon te néked békességet. Megkülönböztetett szeretettel és tisztelettel köszöntöm a déli evangélikus egyházkerület elnökségét, Gáncs Péter püspök urat, megköszönve neki az igehirdetés szolgálatát, és Lengyel Anna egyházkerületi felügyelőasszonyt. A Tiszántúli Református Egyházkerület részéről tisztelettel köszöntöm Derencsényi István lelkészi főjegyző urat, püspök helyettest. Köszöntöm a békési református és evangélikus egyházmegyék esperes urait, akiknek szintén megköszönöm a liturgikus szolgálatot, Katona Gyulát, a békési református egyházmegye esperesét, Kondor Pétert, a kelet-békési evangélikus egyházmegye, és Lázár Zsoltot, a nyugat-békési evangélikus egyházmegye esperesét. Szeretettel köszöntöm nagy tiszteletű lelkészasszonyokat és urakat, gyülekezeti tisztségviselőket, gyülekezeti tagokat, kicsiket és nagyokat, fiatalokat és időseket, ezt a csodálatos, örvendező és ünneplő gyülekezetet, mindenkit, aki itt van. És természetesen benne élünk ebben a közegben és ebben a közösségben, abban a nagyobb egységben, ami a városunk és a megyénk, és ezért is öröm számomra, hogy ezeknek az egységeknek az előjárói és vezetői is itt vannak és ünnepelnek velünk. Szeretettel köszöntöm Zalai Mihály urat, Békés megye önkormányzata közgyűlésének elnökét, és Dávid Zoltán polgármester urat, Orosháza város polgármesterét. Ők ketten jelezték és abbéli szándékukat, hogy röviden köszöntik az ekkeseregletteket, úgyhogy először megkérem Zalai Mihály közgyűlési elnök urat köszöntőjének megtartását. Erős vállalmi Istenünk, áldás, békesség
Nagy szeretettel köszöntöm az ünneplő gyülekezetet Békés megye minden pontjáról, akik ma ide Orosházára érkeztek a Zombai harang köré, amely harang, és ezt biztosan nagyon sokan tudják, Orosháza újratelepítésétől kezdve itt szolgál különböző helyszíneken, különböző funkcióban, most éppen itt a templomban, miután hangját elvesztette, ám hirdeti az orosházi gyülekezetnek, és talán nem csak az orosházinak, hanem sok Békés megyei gyülekezetnek a töretlen hitét és a hitéhez való töretlen ragaszkodását. Tessedik Sámuel így írt az 1700-as évek elején történtekről. Mindenféle nemzet, magyar, német, tót, rác és olá barátságosan fel és bevétetett, mindazonáltal mindenik nemzetnek, mindenik vallásbelinek különösen kimutatott helyen kellett megtelepednie. Haruken János György nagy bölcsességgel egy-egy településre, egy nemzetiséghez vagy egy valláshoz, egy felekezethez tartozó telepeseket telepített, és éltek évszázadokon keresztül békességben. Az evangélikumság részéről szlovákok, németek, magyarok, reformátusok részéről leginkább magyar telepesek érkeztek, a Rákóczi szabadságharc után szinte teljesen elnéptelenedett Békés vármegye. 1847-ben a krónikák a lakosság 3/4-ét jegyezték fel, mint protestáns gyülekezethez tartozókat, felük református, másik felük pedig evangélikus gyülekezethez tartozott. És felvetődik a kérdés, hogy mit köszönhetünk ennek a 3 évszázadnak, ezen 3 évszázadon belül az itt élő protestáns gyülekezeteknek. Köszönhetjük elsősorban azt, hogy az ige hiteles tolmácsolását segítették elő. És ezt leginkább az anyanyelv eszközével, a német, szlovák és magyar anyanyelv eszközével tették, hiszen a reformációnak egyik nagyon fontos újítása volt az ige anyanyelven történő megszólaltatása. A polgárosodás elősegítésében úgy gondolom, hogy óriási cselekedetet vittek véghez. A műveltség és a civilizáció terjesztésében is, itt gondolok akár az egészségügyi szolgáltatásokra, a felvilágosításra, de a gazdasági élet területére is óriási szolgálatot tettek. A mai iskolarendszerünk, a mai Békés megyei iskolarendszer egészen a felsőoktatási, az egykori protestáns alapítású intézményekre alapozódik, azoknak az örökségét vitték tovább. A helytörténet feljegyzésében is óriási szerepe volt az gyülekezeteknek. Az elmúlt 3 évszázad helytörténeti feljegyzései leginkább ezen gyülekezeteknek a krónikáira alapozhatók. És bizony a 19. században nagyon nagy szolgálatot tettek a nemzeti eszméknek az elterjesztéséért és megerősítéséért is. A mai ünnepségnek, a mai hálaadásnak az egyik jelmondata úgy szól a füzeten, hogy 500 év előttünk, 500 év mögöttünk, 500 év előttünk. Én hiszem azt, hogy ameddig protestáns, evangélikus, református gyülekezetek lesznek ebben a megyében, addig nem kell ilyen módon megkötni az előttünk álló távlatokat, amíg ezen gyülekezetek léteznek, lesznek ezen a földön, amíg hitben megmaradnak ezek a gyülekezetek, addig fognak talán működni, ameddig Isten erre rendelt időt ad. Mi, akik ma itt vagyunk, együtt ünneplünk közösen, együtt adunk hálát, mi ebben a hitben vagyunk, hogy Isten segítségével ez nagyon sokáig, több évszázadon keresztül így lesz. Köszönöm megtisztelő figyelmet! Köszönjük szépen elnök úr szavait, és köszönjük azt a nagylelkű támogatást, amivel Békés megyei önkormányzatának közgyűlése hozzájárult ennek a mai napnak a sikeres megszervezéséhez, megrendezéséhez és lebonyolításához. És most megkérem Dávid Zoltán polgármester urat köszöntőinek megtartására. Tisztelettel köszöntöm Gács Péter püspököt, Békés megyei evangélikus és református gyülekezetek lelkészét, gondnokarát, presbitereit és igen tisztelt híveit. Tisztelettel köszöntök minden kedves vendéget, az ünneplő közösséget. Köszönöm, hogy ma itt lehetek, hogy részese lehetek ennek a különleges eseménynek.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szinte napra pontosan 500 évvel ezelőtt, 1517. október 31-én Luther Márton kitűzte 95 tételből álló listáját a wittenbergi vártemplom kapujára. Eltette reformok sorozatát eredményezte, nem csupán a vallásban, de az élet minden területén. Luther és későbbi reformátorok főként elnézést kérek, valószínűleg a két beszéd összekeveredett, és ezt nem ide szerettem volna, és most vettem észre, hogy nem jött mondom, bocsánat. Az ünneplő közönségnek szeretnék tisztelettel fejet hajtani, és azt elmondani, hogy nagy örömmel érkeztem ide, nagy örülök, hogy meghívást kaptam, és nagyon fontosnak tartom azt, hogy 500 év elteltével ilyen szép közösség alakult ki, és itt lehetünk ebben a szép templomban, ebben a jó közösségben, és szeretném Püspök úrnak is, és az itt szolgálatot teljesítő lelkészeknek is hálás szívvel megköszönni mindazt a kedvességet, azt a sok-sok szeretetet, amit a város felé, a város lakói felé szolgálnak, szolgálatot teljesítenek, és mindig, mindenkor a városban olyan segítséget nyújtanak a rászorultaknak, és mindenkinek, aki itt találja meg hitét ebben a közösségben, ebben a templomban. Ezért azt gondolom, hogy mindenféleképpen csak hálával és szeretettel gondolatok. Szeretnék én is tisztelettel fejet hajtani önök előtt, püspökök előtt, a lelkészek előtt, és megköszönni azt, hogy megemlékezhetünk itt közösen erre a szép dologról. Mindenkinek minden jót kívánok, és köszönöm, hogy meghallgattak. És ezt majd a második szület a Kálvini térhivatással szeretném, hogy bocsánat, csak össze.